Mostanában megint fölvergődött az internetre, és nagyon sok újság is foglalkozik, Móricz János kutatásai a 60-as években, hogy az Andokban, Ecuadorban, igen. ugye, olyan nyomokat talált, amik esetleg, hát mondjuk az ember az ilyenen elképed, arra enged következtetni, hogy ős magyarok is jártak arra. Hát ez egy kicsit fantázi, nem? Nem tudom, mert valóban a színek ott a kitói indiánoknak, meg más Peruban is nagyon sokban hasonlók a magyarokéhoz. És akkor a kicsua indiánok, az lehet kicsinek is hívni, és valóban alacsony termettűek. De akkor nagyon messzire kell menni, és nem akarok fantáziát csinálni, annak ellenére, hogy nekem egy pár könyvem van róla, de még ez nincsen bebizonyítva, addig az ember óvatos. Ott van egy rejtélyes barlang, amivel az ekvádori kormány is foglalkozott. Mikor először elment a Móricz János oda, akkor hozott egy csomó aranylemezt, a furcsa írással, és akkor eljöttek a mormonok érte, hogy majd ők lefordítják. Hát aztán sose tértek vissza. Negyven éve már, hogy Ecuador keleti felén, a Condor-hegység szívében egy helyet a titokzatosság szellemelen körül. Ez pedig a Tájosz barlang, egy rejtélyes képződmény, amely valami mást is rejthet a mélyén. Nézzük hát a videót. A Tájosz barlang a Condor-hegységben található. Ahhoz, hogy beléphessünk az alagútrendszerbe és az óriási termekbe, több 100 métert kell ereszkedni egy olyan körülmények között, amelyek nem szívbetegeknek valók. 1969-ben a magyar származású Móricz János eljutott a Tájosz barlangba, és jó néhány napi ott tartózkodás után közjegyző előtt foglalta írásba, amit ott talált. Az emberiség számára nagy kulturális és történelmi jelentőségű tárgyakat találtam. És akkor még egyszer elment, és akkor, de már katonák kísérték, és akkor eltűnt. Valószínűleg tartom, hogy szintén talál dolgokat, meg hozott volt dolgokat, és a katonák bedobták az erdő, megették a hangyák, a Móricz János eltűnt. Nem tudja senki sem, hogy hogyan halt meg. És akkor elkezdtem foglalkozni vele, és akkor
oda jöttem, hogy jó volna azt megnézni. És akkor jött egy barátom Magyarországon, na menjünk el, nézzük meg. Sajnos a feleségem megvétózta, hogy biztos nem jön vissza élve, akkor nem enged. Miért ott többen meghaltak? Biztos, a Móriczvároson kívül is, mert elég veszedelmes. Hogyha nálad egy nagy kincs van, akkor nem biztos, hogy el tudsz jönni. Azt elveszik. Ez így van. Az erdő az hallgat, a hangyák megesznek egy hét alatt, és akkor nem tudja senki, hogy ki voltál. Mai esténkre meghívtuk az expedíció vezetőjét, Rafael Calderont. Isten hozott, Rafael. Foglalj helyet! Köszönöm, Rafael, hogy eljöttél. Az iménti videóbejátszásban egy titokzatos világot láthattunk. A Tajosz barlang rejtélyes története jó néhány évvel ezelőtt, 1965-ben kezdődött, amikor is Móricz János megérkezett Ecuadorba. Felvette a kapcsolatot a suár indiánokkal, akik egy ősi nyelvet beszéltek, mely a kutató szerint a magyar volt. Mesélt nekik arról a magyar mítoszról, miszerint léteznek földalatti kamrákba rejtett fémlemezek, melyekre az emberiség történelmét vésték. A suárok megerősítették, hogy ez így igaz, és elvitték Móriczot a földalatti termekbe, ahol a kutató meg is találta ezeket a fémlemezeket. Még ugyanebben az évben, miután visszatért erről az expedícióról, megkereste az argentin és az ekvadori elnököt, mert segítségükkel szeretett volna egy expedíciót szervezni, hogy a világ elé tárhassa felfedezését. Sajnos ez nem vált lehetővé, mégpedig azért, mert Móricz kikötötte, hogy semmit sem szabad a felszínre hozni, hanem lent a helyszínen kell kialakítani egy múzeumot. Mármint, hogy minden ott maradna lent? Még most is ott van. Először 93-ban, majd 2000-ben, 2002-ben, 2008-ban és 2010-ben voltunk a Tajosz barlangban. Meggyőződhettünk róla, hogy a Móricz János által említett történet igaz. Mert Móricznak volt egy olyan teóriája, mikor a Közép-Ázsiából az őseink, egy része ugye Ural felé, és abból lettek ugye a magyarok, és más része ment kelet felé, ugye Japán és koreaiak lettek, és egy részük pedig átgyalogolt a még Bering szoroson, akkor még fagyja le volt, és csurogtak le Amerikába, igen. és hát az ős indián törzsek között na most ez van, hogy az ős indián törzsek jöttek a Bering szoroson keresztül, azok a vörösbőrű indiánok mind hegyes orral jöttek, ilyen görbe orral jöttek, erős, markáns és vad emberek voltak. Az itten Brazíliában meg az Andokban ezek az indiánok nem olyanok. Ezek az indiánok finomabb arc kifejezése vannak, egynek sincs ez a horgas orra, nagyon szép tíma, maláj, inkább maláj típusú. Két francia tudós nő a Sorbonne jött ide Brazílba, és akkor hoztak neki ide São Pauloba rajzokat, és rögtön kapcsoltak a lányok, és mentek föl éjszakra, és most olyan védett területre nem szabad bemenni oda senkinek, fantasztikus, hogy miket találtak. Találtak a kartfogú tigrisnek a rajzait, mikor egy embert megeszik, az kihalt 15 000 év ezelőtt. És ezek az emberek mások voltak. Ezeknek az indiánok a leszámlalt leüldözték ezek a vad indiánok délre, hogy Argentinának a déli részen van még egy pár család, ami megmaradt. De ezek olyan szelíd, barátságos, békés emberek voltak, és ezek a vad indiánok leigázták őket. Sok magyar izgat most ez nagyon. Hát persze. Mondjuk nem egész, hogy úgy beszéltek magyarul, mint az őseink. Hallottam, hogy ilyen egész magyar nyelv. Igen. Móricz János kutatásait te elhiszed? Nézd, én szeretném látni valamit. Szeretnék valamit látni, valami objektívot, amit meg tud fogni, mert én nem hiszek már semmit se. Nézd, sok minden rejtély van még Dél-Amerikában, sok minden építkezés van Amerikában, amit nem tudjuk magyarázni ma se, hogy hogyan csinálták. Ez egy misztikus dolog, lehet, hogy igaz, lehet, hogy nem. Meg kéne róla győződni. De ugyanúgy a Móricz... Ugyanaz van.
Ez már 10 év óta vajúdik ez a Móricz história, a németek piszkálták meg. Én nagyon szerettem volna, de ide köt a gyár, ide köt a család, én nekem ezt nem szabad itt hagyni. Mert én más forrásból hallottam, hogy ott emberek ott lebuktak a víz alá, följöttek egy arany tömbbel, darabbal, és hát persze, hogy utána megölték. Hát én nem ígérem meg, hogy elmegyek, ha bár nagyon szeretnék. De most már lassan a kocsit se hagynak vezetni, meg repülőt sem. Hogy a francba megyek át? Én átmennék még mindig.